Hello! Ebben a videóban be fogom neked mutatni, hogy hogyan tudod az e-mail aláírást, amit terveztettél velünk, és elfogadtál, beágyazni a Gmail rendszeredbe. Kezdjük! Első körben elmentjük a fájlt, amit tőlünk kaptál, mentés másként. Következő lépésként nyiss egy böngészőt, én a Chrome böngészőt használom, és megnyitás funkcióval, amit gyors billentyűvel a Ctrl-O Open megnyitás fogsz tudni elérni. Megkeresed a fájlodnak a helyét a gépen, ahol mentetted, és megnyitod. Itt a böngésző meg fogja, mivel HTML formátumban van, jeleníteni a állományt. Következő lépés az lesz, hogy beágyazzuk a levelező rendszerünkbe. Nyitunk egy Gmail fiókot, amelyikbe szeretnéd ezt használni. A beállításokat jobb oldalt fölül fogod itt megtalálni a fogaskereket, és a bővebb beállítást fog majd kell, hogy választad. Az első lapfülön, tehát itt van többféle beállítás, a legelsőnél elkezdesz lefelé görgetni. Ha még nem hoztál létre aláírást, akkor ezt az üres sort fogod látni, új létrehozása. Én a hivatalos aláírás Zolit adtam neki névnek, üresen látjuk itt a szerkesztő mezőt. Most ezen a lapfülön visszaváltunk, rámutatunk, csak rábökünk tetszés szerinti üres területre, egy Ctrl-A-val az összes kijelölés funkcióval kijelöljük a fájlt, egy Ctrl-C-vel, vagy pedig jobbegérgombbal a másolás funkciót választjuk itt. Visszajövünk a szerkesztőmező fölé, beszúrjuk oda a kurzort, és vagy a beillesztést használjuk, én most a gyors billentyű mániámmal a Ctrl-V-t fogom használni. Látjuk, hogy itt az aláírás meg is jelent, és nagyon fontos, hogy itt az alján el kell menteni. Nézzük, hogyan működik ez a levelezés, ezek után hogyan tudod alkalmazni. A címmezőt kitöltöd, a tárgymezőt kitöltöd majd magadnak, és ami a lényeg, a levélszövegét megfogalmazod, és itt egy stílszerűen egy tollal az aláírásokat szimbolizálja, és kiválasztod az aláírást, amit alkalmazni szeretnél, és be is szúrta. Ennyi az egész igazából. Ha segítség kell mégis, akkor szóljál, és segítek kivitelezésben. Használ egészséggel és megelégedettséggel. Ciao.